Az MX-5 más néven Miata váratlan siker volt. Ez az autó feltüzelte az egész autóipart, megmutatva, hogy a könnyűsúlyú sportautóknak még van piaca. Viszont a Mazda itt nem állt meg. Generációról generációra fejlesztették, hogy egy kicsit erősebb, biztonságosabb és komfortosabb legyen. De mindezt úgy, hogy nem hagytak fel az eredeti etosszal, csak azt adni a sofőrnek, amire szüksége van. Az MX-5 mindig is egy kis, sokak szerint aranyos autó volt. Annak ellenére, hogy a kategóriája legjobbja, még mindig az autós közösségen belül se tudják sokan komolyan venni. Az összes generáció mindig is kisebb volt az átlagnál, és gömbölyű, barátságosabb design elemeket folytatott. És amikor ezt az ND tervezni kezdték, egy tulajdonosi véleménykutatáson azzal szembesültek a japánok, hogy nagyon sok országban az autóikat kinevetik, vagy viccet csinálnak belőlük, amin meglepődtek, hiszen ez náluk egyáltalán nem így van. Mindenki jól tudja, hogy ez egy igazi sportautó. Úgyhogy mindez után megkapták a zöld jelzést, úgymond, így globálisan, hogy a tervezést át lehet vinni az élesebb, agresszívabb vonalakba, és ebből lett ez a generáció. Az ND ugyanúgy mosolyog, mint az elődjei, viszont a lámpái már modernizálva lettek LED-es fényszórókkal, illetve nappali menetfénnyel. Az A-oszlop, vagy tulajdonképpen a tető, ilyen fekete színre van fújva, bármilyen színben is van az autó. Ezáltal sokkal jobb az összhang, hogyha fel van csukva a tető, illetve alacsonyabbnak is tűnhet az autó tőle, nem mintha szükség lenne rá, hiszen alapból nagyon-nagyon alacsony. A vászontető konkrétan pár másodperc alatt nyitható, csukható, és úgy lett tervezve, hogy egy kézzel lehet kezelni. 2017-ben jött ki az RF változat, ami ennek a keménytetős verziója, ami nem kis plusz költségért már elektromosan nyitható, csukható tetővel rendelkezik, ezáltal persze hőállóbb is az autó beltere. A csomagtartót a kulcsról is nyithatjuk, vagy a rendszám felett lévő kis gombbal, és ha felnyitjuk, azzal szembesülünk, hogy az autó az tényleg a vezetési élmény érdekében készült, minden más csak extra volt konkrétan, beleértve a csomagteret is. Belefér úgy 2 közepes méretű bőrönd, ami pont elegendő egy hétvégi kiruccanáshoz, annyi embernek, amennyit az autó elbír vinni. Itt érdemes megemlíteni, hogy az MX-5 sosem a teljesítményével akarta lenyűgözni az embereket, hanem az élménnyel, a vezetési élményt, amit ez az autó adni tud. És ezt úgy értékel, hogy ez nem egy másik autó alapjaira épül, ennek mindig is 89 óta egy saját platformja van, így a mérnökök úgymond szabadok voltak olyan téren, hogy oda pakolhattak, oda tervezhettek dolgokat, ahova szerettek volna, meg természetesen ahova fért. Az első MX-5 nagyjából 950 kg volt, és ez az autó több mint 3 évtizeddel később, ami már navigációval, sávtartóval, 4 csillagos törésteszttel rendelkezik, nagyjából 100 kilót nőtt, ami tényleg elképesztő ahhoz képest, hogy mennyit fejlődött azóta. Emellett, hogyha megnézzük a többi sportautót, akkor azt látjuk, hogy generációról generációra mindig is nőtt a súly és nőtt a méret. Viszont ez az autó pár centivel még rövidebb is, mint az első generációs MX-5. 1989-ben találtak egy sikeres autóformulát, amihez utána tartották magukat, és azt szerették volna, hogy ez is egy elérhető, könnyű súlyú sportautó legyen. Az ND-nek a kerekeinek a dőlésszöge gyárilag állítható, illetve lehetett kérni Brembo fékekkel is. Ezen az autón, ha jól tudom, nem az volt, ezért ki is lett cserélve egy Wilwood szetre, hiszen a tulajdonos szereti időnként pályára is vinni az autót, ahol igazán ki lehet forgatni. Ki lehet forgatni a 2000-es szívómotort, ami ebben az autóban is található. Volt belőle egy 5-ös verzió is, ami egy Mazda 2-nek a módosított motorja volt konkrétan, illetve később a ráncfelvarrásnál egy erősebbi 2000-es motor, ami már úgy 180 lóerő felé sikeredett. Azért fogalmazok így, hogy sikeredett,
Hiszen Dave Coleman, a Mazda egyik mérnöke, aki ezen az autón is dolgozott, mesélte egy interjúban, hogy ők is csak akkor tudták meg a valódi értékét az új motornak, amikor az autók már rég a hajókon voltak a vásárlók felé, és ők megkapták a marketing anyagot. És nekik csak annyi volt a céljuk, hogy az új motor sokkal simábban forogjon és egy kicsit többet. És ez lett a végeredménye, hogy egy kis plusz teljesítményt is kaptak. Illetve azt is mesélte, hogy egy műanyag szelepfedél olcsóbb is lett volna számukra, illetve súlyilag könnyebb lett volna, ami ennek az autónak nagyon fontos. Ugye minden egyes alkatrészét átnézték, hogy hol tudnak még egy kis súlyt lefaragni belőle. De arra a döntésre jutottak, hogy egy sportautónak alumínium legyen a szelepfedele, ami nincs letakarva semmilyenféle műanyaggal, úgyhogy így is lett. Amit itt még érdemes megnézni, hogy a motor mennyire hátra van tolva. A kamerát beállítottam úgy, hogy a kijelzőt közepén legyen az első tengely, az első két kerék, és ahogy látod, be van tolva a tengely mögé a motor, ezáltal konkrétan eléri a tökéletes súlyelosztást az autó, az 50-50%-ot. Az ND beltere olyan, mintha egy személyre szabott öltönyt vettünk volna fel, ami nagyon jó, hogyha ránk szabták azt az öltönyt. Viszont, hogyha valaki már úgy 190 centi fölött van, akkor el tudom képzelni, hogy eléggé szűkös lehet itt a tér. Ebben az se segít, hogy a kormány csak felleállítható, előre-hátra nem. Viszont, hogyha ebbe az öltönybe passzolunk, akkor egy igazán különleges élményt tud nyújtani ez az autó. Sportautó módjára az egész beltér nagyon egyszerű és vezetőorientált. Középen van egy kis infotainment rendszer, amit ezzel a tekerővel tudunk itt középen állítani, vagy érintéssel, alatta vannak a klímakapcsolók, ülésfűtés, illetve 2 USB bemenet. Ebben az autóban a 6 sebességes kéziváltó van, ami ennek lennie is kell, viszont elérhető volt automatában is. A műszeregység 3 részre van osztva, középen a fordulatszámmérő, jobb oldalt a sebességmérő, bal oldalt pedig egy ilyen kis kijelző van, ahol a fogyasztást, vízhőfokot és ilyen egyéb kis menüket tudunk megjeleníteni. Nagyon kevés a beltérben a tárolóhely, hiszen kesztyűtartó sincs, az ajtókon sincsen kis zseb, viszont az ülések mögött van 2 kis tárolórekesz, illetve itt középen is. Amit még itt nagyon okosan kitaláltak a szűk hely keretében, az a pohártartók. Itt középen található a 2 pohártartó, de hogyha valakit esetleg vezetésben zavar, vagy máshol szeretné ezt, akkor egyszerűen őket ki lehet húzni, és az egyiket át lehet ide helyezni előre. Bose hangszórók találhatók az autóban, amik áthangolják az akusztikát, ahhoz viszonyítva, hogy éppen le van nyitva a tető, vagy vissza van csukva. Ebben az is segít, hogy a fejtámlákban is van hangszóró, ezáltal, hogyha le van nyitva a tető, akkor ugyanúgy halljuk a zenét, vagy hogyha telefonálunk valakivel, akkor konkrétan a fülünkbe beszél. De a titka ennek az autónak nem a praktikum, vagy az erő, hanem az élmény. Ami a legfeltűnőbb az egész autóban hirtelen, amikor beül az ember, hogy milyen alacsonyan ül. És ezáltal, hogy ilyen alacsony az egész autó, és bármilyen sebességgel megyünk, az sokkal gyorsabbnak érződik. És ezáltal, hogy sokkal gyorsabbnak érződik, az egész olyan hangulatot ad, amellett, hogy a kormányzás nagyon pontos, a váltókapcsolás az is szintén pontos, nem olyan akadós, mint némelyik sportautónál, nem is lötyög az egész, hanem úgy megtalálták azt a egyensúlyt úgymond, amit ilyenkor meg kell szerintem, hogy mindennapi használatra is jó, de viszont mégis megadja azt a sportos érzést, ami ilyenkor kell egy autónak, egy ilyen autónak. Olyan élményt nyújt, anélkül, hogy több száz, tehát ilyen 300-400 lóerőnek kéne lennie, tehát tényleg elképesztő, hogy nem mindig arról szól egy autó, hogy mekkora a teljesítménye, vagy hogy milyen turbó, vagy hány turbó, vagy mekkora a motor, hanem tényleg elég az, hogyha kiveszünk belőle mindent, amire nincs szüksége a sofőrnek, és csak azt adjuk meg, ami kell egy jó vezetési élményhez. És itt azt csinálták. Az ülések annak ellenére, hogy bőr, nagyon jól tartanak így utcai használatra. Persze a mostani felszereltségeknél már van olyan felszereltség, amiben ilyen alkantarás rekáróülés van, az biztos, hogy jobban tart, de egy ilyen mindennapi használatra szerintem ez tökéletes. És ha már mindennapi használatnál tartunk, akkor
Igazából egyetlen negatívumot azt mondanám ennek az autónak, de ez is nem egy negatívum, attól függ, hogy nézzük. Az a csomagtartó, a tárolóhelyek, hogy kisebb egy átlagautónál, de egy átlagautónál meg sokkal nagyobb a súly, tehát ez így úgymond kompenzálva van az egész. Tehát valamit valamiért alapon. De viszont amikor ilyen jó idő van, és le tudjuk nyitni a tetőt, akkor egy olyan élményt ad a vezetéshez, tényleg nincsen felettünk semmi, süt a nap, fúj a szél, még az illatok is bejönnek, a hangok, a motorhang, és tényleg, hogyha ezt mindent összevetünk és elképzeljük, akkor elképesztő élményt tud adni ez a kis autó. És én azt javaslom mindenkinek, mivel nagyon-nagyon sok a sztereotípia ezek az autók iránt, hogy ha van rá lehetőség, akkor próbálják ki, mert van egy olyan mondás is, hogy azok kritizálják az MX-5-öt, akik még sose vezették. És ezt alá tudom írni most már. A sportautók napjai mindig is meg voltak számlálva, de a Mazda MX-5 több generációt is túlélt. Hogy hogyan? A válasz nagyon egyszerű, de mégis nehéz betartaniuk az autógyártóknak. Tisztelet a név előtt. Hogy az, ami egy könnyű súlyú hátsókerekes roadstert jelentett 35 évvel ezelőtt, az is maradjon.